Jó napot kívánok, szeretettel, világossággal és jósággal, boldogsággal. Köszöntöm minden kedves nézőmet és hallgatómat, még akkor is, hogyha kevesen vannak. Nincs akkora nézettség ezeknek a videóknak, mint a nagy hírneves asztrológusok, vagy nagy hírneves misztikus előadóknak, de remélem, hogy azok, akik nézik, azoknak a hasznára válik. Nekem minden esetre hasznomra vált, mert 70 éves vagyok. Ma, tehát november 17-én van a születésnapom, és nekem sem jön, hogy higgyem, hogy még itt ülök a kamera előtt, illetve előttetek, és aránylag egészségesen tudok hozzátok szólni. Tehát amikor nekem a volt osztálytársaimról érkeztek a hírek, hogy ez is meghalt, az is meghalt, és ez elég régen elkezdődött, akkor úgy képzeltem, hogy hát nekem sem kell, hogy olyan sok legyen hátra, mert olyan életem volt nekem azelőtt, nem mint hogyha egy nagy bulizós vagy nagy kicsapongó életet folytattam volna, nem egyáltalán, de rengeteg betegségen mentem keresztül, rengeteg családi viszontagságon, amelyek persze az embert főként addig, amíg nincs öntudatánál, spirituálisan nem tud semmit, és ez csak 40 éves koromban érkezett meg, hogy tudomást szereztem én erről a világról, és a saját horoszkopomban létező sorsprogramokról, ugye, és karmákról, azt még később, és azt majd én kellett majd kiderítsem, mert abban az asztrológiában, abban az asztrológiai iskolában, amelyben én jártam, bejelölték, de vaj, mi keveset tudtak róla, és ott a karmáról is, amit ott keleti olvasmányokból, vagy mit tudom én, tanokból, jogából, innen-onnan összeszedtek, az nem volt. Az a tudás a karmáról, amit most én magaménak tudhatok. Tehát 70 éves, most a rezonancia törvényének a gyakorlati hasznosításáról próbálok egy kis előadást tartani. Annál is inkább, mert sokan kérdezték tőlem azt, hogy miért nem készítek már én is olyan videókat, hogy megnézem Oroszországnak, meg Ukrajnának a konstellációs hovatartozását, meg a zsidó államnak, illetve a zsidóknak, és az Izraelnek, és az araboknak, illetve a palesztinoknak, és palesztinának. És akkor úgy mondjam meg, hogy, mert ez érdekli nagyon a magyarokat, hogy lesz-e itt háború, és milyen következményei lesznek, és akkor ez ránk mennyire fog hatással lenni, és így tovább, és így tovább. Mert hogy az emberek félnek. Na most a kereszténység első tanítása, de a metafizikai, spirituális oktatók is mindezt hangsúlyozzák, meg az ilyen jellegű könyvek. Tessék megnézni a Bakos Attila előadásait, hogy nem kell félni. Na persze így könnyű mondani, és nehéz megcsinálni, tehát ehhez viszont már háttérinformáció kell ahhoz, hogy ne féljen, ugye? Tehát Jézus is mondta, ugye halál előtt, hogy ne féljetek, mert én sem félek, de talán második János Pál pápa is ezt idézte, amikor a halálán volt, 80-valahány éves korában. Nem félni, tehát a félelem az miért mondják? Azért, mert a félelem az mindenképpen vibrációcsökkentést jelent, vibrációcsökkent állapotot jelent, és az már beidézi, ugye, előbb-utóbb, tehát az, amit mondtam, a rezonancia, hogy elmondtam az első felvételben, azt jelenti, hogy te rezonáns kezdesz lenni olyan eseményekkel, olyan állapotokkal, olyan helyzetekkel és olyan emberekkel, akiknek szintén alacsony a vibrációs szintje. És például egy béketűrő és békeszerető ember, aki fél viszont, aki fél, tehát ez a béketűrés inkább csak úgymond nem meggyőződésből, nem annyira meggyőződésből, nem annyira spirituális öntudatból van nála, hanem azért, mert fél vagy úgy volt tanítva, úgy volt nevelve, illetve nem volt hozzászoktatva a harci szituációk elviseléséhez, illetve azoknak a méltó képvaló fogadásához és kezeléséhez.
ő rezonanciában, hogy hiába, hogy ő nem agresszív, úgymond, de hát úgy gondolja, hogy nem az, mert igazából az, gondolati és képzeleti szinten, hát attól félek, hogy velem valami nagy baj lesz valaki. Tehát a képzeletemben megjelenik a csata, vagy a borzalom, vagy a gyilkosság, vagy a bántalom, vagy bántalmazás, vagy a baleset, vagy mit tudom én mi. Tehát olyan emberrel fog végül is, úgymond, majd a megjelenítés törvénye alapján és a karma törvénye alapján kerülni, akivel az most szinten mozog, de nem kell rezeg, úgymond, általában az egész személyisége, de nem kell az is, hogy mondjam, félénk legyen és gyáva legyen és félelemből legyen béketűrő, hanem az éppenséggel, mint általában mostanában az arabok, ugye, vagy mindig talán, nem tudom, de most főképpen a palesztinok, tehát ők egyszerűen ellenségképzetekben gondolkoznak és látnak főleg zsidókat, de mindenkit, aki keresztény, fehér ember, stb., az nekik ellenség, és azt ki kell nyírni. Oda be kell telepedni hozzájuk, meg kell fejni őket, családi pótlékokat, a munkanélküliség segélyeket, egyéb szociális ellátásokat, amiket ők biztosítanak, az a társadalom, tehát a nyugati államok, ugye, és most már az összes európai állam nagyjából, azt fel kell venni, abból élni kell, élősdi életet kell folytatni, de ha lehet őket ott, ahol csak lehet, meg kell gyilkolászni, és stb. Tehát az ember úgy is kerülhet, mondom, ilyen helyzetbe, hogy ő hiába, hogy béketűrő, esetleg szeretetteljes, stb., mert ez csak képzeli magáról, mert igazából nem meggyőződésből az, értjük? Tehát az imént említettem a megjelenítés törvényét, tehát a megjelenítés törvényét és a rezonancia törvényét nagyon nehéz egymástól elválasztani, így amikor értelmezzük az eseményeket, mert azt mondom, ugye, hogy mindenki olyan szituációval és olyan helyzettel és olyan emberrel találkozik, amilyen alapszinten ő úgymond rezeg, tehát amilyen rezgési állapotban van, őszrezgés állapotban van, mert több dimenziós ez az egész rezgési állapot, ugye, tehát ott van a testi fájdalmunk, hogyha van, az már alacsonyabb rezgési szintet ad, és feltételez, és tart fenn. A lelkünk az megint, hogyha teli vagyunk félelemmel, agresszivitással, gyűlölködéssel, mozdozással, menekülési vágyal, stb., az is alacsony rezgést ad. És így tovább. A szellemem, hogyha állandóan ellenségképzetekben gondolkozok, és látok, és aztán a látásban már bejön a spirituális szint is, ugye, és képzelgek, akarva, akaratlanul, ha ellenségképzetek vezérelnek általában az életben, hogy dögöljön meg Orbán Viktor, meg nem kell ezért arabnak lenni, hogy gyűlöld a zsidókat, vagy zsidónak, hogy gyűlöld az arabokat, stb., vagy arabnak, hogy gyűlöld a keresztényeket, és így tovább, vagy éppensége azokat a liberálisokat, akik meghívtak Európába, ugye, de mert hogy az LMBTQ mozgalomnak a tagjai, stb., azokat is gyűlölik. Tehát pontosan azokat gyűlölik, akik tulajdonképpen őket meghívták, és lehetővé tették az, hogy ők itt Európában élősdiskedjenek, és külön társadalmakat tartsanak fenn, és mit tudom én, sáriát alkalmazzák, hogyha tudják ott a no-go zónáikban. Igban. Na! Tehát a helyzet a következő. Te olyasmivel fogsz találkozni bárhol, akár Afrikában, akár itt Magyarországon, akár elmész Erdélybe, vagy Kárpátaljára, vagy mit tudom, kivándorolsz Nyugat-Európába, vagy csak ide Ausztriába, amilyen rezgés fokon élsz te úgy általában, amilyen a tudatod, a tudattalanod, az egész személyiséged, na a megjelenítés törvénye alapján, tehát olyan szituációk, olyan életkörülmények közé fogsz kerülni, és olyan élethelyzetek közé, és olyan emberek fogják rendezni a sorsodat, vagy ha nem rendezik, akkor belekötnek a sorsodba, vagy belét akadnak, stb. Mert lehetsz tehát a teljesen a másik végletbe, ugye, nagyon rég már hallottuk azt az esetet Ausztriában, hogy egy nagyon liberális szellemű család megengedte, hogy az arab
szerelme szeretője a fiatal gyermeküknek, olyan gyermeküknek, ott tanuljon náluk az ők házában. És aztán a gyerek miért nem, megölte a lányukat. Na, tehát ott nem lehet tudni, hogy végül is azok, nem lehet azt mondani, hogyha ennyire nyílt szívek voltak, és nyílt szellemek, ugye, hogy megengedték, hogy ott tanuljon, hogy most a kérdés, hogy hol és a lány miben is, hogyan érdemelte ki, tehát milyen rezgésben lehetett, és mitől lehetett az olyan alacsony rezgésben, hogy a másik megölte őt. Mert az, hogy egy helyre kerültek és szeretkeztek, az biztos, hogy valahol egy rezgés szinten voltak, nem? És akkor ezek szerint valahol a liberális elképzelésű osztrák állampolgárok lánynak a szüleivel is valahol, ha azoknak a házában aludhatott, akkor valahol nem lehet tudni, hogy milyen szinten, s mitől, s miért, mert hiába, hogy azok békés ausztriai polgárok voltak, ugye, de valahol teljesen más szinten, képzeleti szinten, ki tudja. Hogy azoknak lehet, hogy pont a keresztényekkel, vagy bármiféle vallással lehetett gondjuk, vagy éppenséggel, hogyha keresztény szeretetből fogadták be, úgymond, akkor meg ott való csak féltek nagyon, de azt nagyon mélyre rejtették, nagyon mélyre elnyomták. És így tovább, tehát a megjelenítés törvénye az, aki megjeleníti azt, ami rezgési törvény szerint igaz és való, értjük? Tehát a megjelenítés törvénye és a kiegyenlítődés törvénye, a kompenzáció törvénye, ugye, és az analógia törvény, az a harmadik törvény már, tehát az már a harmadik törvény, úgyhogy most belefutunk, beleszaladunk, vagy előre részleteket beszünk belőle. Tehát, hogy az jeleníti meg, tehát nem a rezgés törvénye miatt kerülsz olyan, amiatt is kerülsz olyan szituációba, de a végső megjelenítés és a végső kisülés, és aztán ott van a karma törvénye is, ugye, amelyik aztán a teljes karmát úgymond, tehát a ki nem egyenlített és a hogy mondjam, magasabb szintre nem emelt, tehát a fel nem oldott karmát, ugye, aztán azt a karma törvénye, tehát a hatás-visszahatás törvénye is megjelenik egy ilyen szituációban, és akkor ezek együtt hatnak. Mondtam már, hogy ezek az egyetemes törvények nem elválaszthatók egymástól. És nagyon szeretném felhívni itt most a figyelmet arra, hogy vigyázzunk, mert ez a 10 egyetemes törvény, amiről beszélek, az nem azonos a mózesi 10 törvénye. A mózesi 10 törvény, ami ellen most ezek az új keresztények, az amerikai liberális, vagy szabad elvű kereszténység, aminek szerintem nagy mértékben igazuk van, olyan értelemben, hogy inkább ők közelítenek az őskereszténységnek a hívőségéhez, ugye, a helyes evangélium értelmezéséhez, de ők nagyon kivannak a törvények ellen, hogy azt mondják, hogy mi kegyelembe vagyunk Jézus óta, és hogy Jézus megváltott lehetőséget is, tehát az ő tanításai által, ez furcsa szó ide, de filozófiája által, erkölcs filozófiája, erkölcsi metafizikája által, ha megváltódunk, ugye, az inkább van, mint a törvény szigora miatt. Azt mondják ők, hogy a törvény szigora az még nem teljes lelkiismeret, hogy az ember fél a törvényektől, és akkor tehát a 10 mózesi törvény tanácsaitól, meghatározódásaitól, vagy amiket az jelentenek, hogyha nem tartod be, akkor elvisz a karmád, úgymond. Tehát azt mondják, hogy ez így nem jó, tehát a krisztusi hit az, amit a te belül lelkiismereted szerint, tehát józan belátásod szerint, hogy megértetted azt, hogy jó jámbornak lenni, szerintnek lenni, alázatosnak lenni, szeretetteljesnek, jóságosnak lenni, stb. Ezért viselkedsz úgymond törvényesen, és nem azért, mert félsz a törvény szigorától. Most én ebben nem akarok belemenni, ebbe a teológiai kérdésbe, de valahol itt erről van szó, és csak fel akarom hívni a figyelmet, hogy amikről ők beszélnek, az a mózesi 10 törvény, én meg az egyetemes 10 törvényről beszélek, annak, ahol nincsen semmiféle szigor és semmiféle tiltás, nincs semmi, tehát ott le van írva,
az egyetemes törvényekben, ugye, hogy hogyan működik ez a szellemvilág. A természet fölötti világnak milyen nagyjából megfigyelt, már a hermetikusok által megfigyelt, és utána mindenféle spirituális mozgalom és iskola, a teozófusoktól elkezdve az antropozófusokig mindenki megfigyelték, hogy ezek így működnek. Értjük? És akkor a fizika kiderítette, hogy tényleg így működnek az egyetemes törvények. Értjük? Tehát azok az egyetemes törvények, amikről én beszélek, az nem azonosak azokkal a törvényekkel, amikről a kereszténység is tud, úgymond, tehát én is annak idején tanultam, amikor bérmálkoztam, ugye, de, és amik ellen most nagyon főleg van egy ilyen prince, az C-vel írja, nevű szingapúri előadó, proféta, itt a én nagy híres teológus előadó, aki kimondottan azt mondja, hogy, és van erről, az elején meg is ijesztette kicsit, bevallom őszintén, amikor azt mondja, ezek a törvények úgy nem jók, mert azok miatt meghalt egy csomó ember, és nem úgy kell azt érteni, hanem úgy, hogy Jézusnak a tanításait elfogadva, és az az igazi hívőség, az az igazi hit, nem az, amikor félsz a törvény szigorától, hanem amikor belső meggyőződésből, belső lelkiismeret szerint vagy te jó ember, és igaz ember, és így tovább. Na! Tehát ha ezt is megtettük, ezt a megkülönböztetést, akkor menjünk vissza az egyetemes törvényekhez. És mint mondtam, főként tehát a megjelenítés törvénye és a kiegyenlítődés törvénye, kompenzáció törvénye az, amelyik aztán amit megjeleníti azt, és szembehozza, és szembeállít, és tükröz, és mind a kettő tükrözésnek szokták nevezni. Nagyon vigyázzunk. Tükrözi azt, ami benned van, annélkül, hogy tudnál róla. Értjük? Na most erre kell, és ide kell a horoszkóp, és ide kell a személyhoroszkóp, hogy lásd azt, hogy mi van benned. Mert ahhoz, hogy itt megjelenjél, tehát a fizikai dimenzióban, akármilyen bájos és édes és cuki és angyalka a kis újszülött, de ahhoz, és te is akármilyen édes voltál, ugye, amikor újszülött voltál, és amikor kisbaba voltál, de ahhoz, hogy itt megjelenjél, tehát hogy inkarnálódj, hogy fizikai testben megjelenjél, ahhoz vibrációcsökkenésre volt szükség, értjük? Tehát ahhoz az aurának a legalacsonyabb vibrációs szinten levő rétegei, hogy úgy mondjam, ami aztán körbefogta azt a zigótát, amiből lettél zigóta, tehát az a női petesejt, amelyikbe belefurakodott ugyan egy férfival sejt, de még nem termékenyül, illetve nem kezdődött el benne az osztódás, a szaporodás, a sejtszaporodás. Ez akkor kezdődik el, amikor egy aura azt kiválassza, körbe keresztül kasul áthatja, és energetikailag feltölti, ugye? Na, ahhoz viszont az már nagy vibráció csökkenés jelent, és a szülés maga az is vibráció, tehát a keresztül hatolni ottan elég nehéz a szülőcsatornán. Az én esetemben engem fel akartak négyelni, fel akartak vágni, hogy megmentsék anyámat, és így tovább, és akkor magamtól kicsúsztam. Most nem akarok belemenni ilyen részletekbe, de tényleg ezekkel a spekulációkkal, az orvosi spekulációkkal, és ezekkel az orvostani, úgymond fogásokkal, hogy mikor kiszámítják azt, hogy a gyermek mikor születik. Én több olyan esetet is láttam, és nekem két gyermekem volt, aki egy hónappal korábban született a kelletnél, mert neki az a konstelláció kellett. Semmiféle újszülötti, mit tudom én, fejletlenségi vagy ilyen jeleit nem mutatták. Na, tehát a babák, hát nem pontosan honnan tudja majd hon, de nagyjából ahhoz képest, hogy amit az orvos kiszámított. Ugye az én anyám is elment a kórházba, a családbarát nőgyógyászhoz, Bajko doktor úrhoz, hogy ugye neki ez nem fog fájni, és ugye, hogy mi hamar keresztül fog esni rajta, mert a doktor bácsi, akivel ő felnőtt, az őt szereti, és ezért protekciózik neki, és közben ott két hetet kínlódott, mert meg igazából nem is volt az ideje ott, hogy megszülessek. Na.
nagyon keményen indokolt azok alapján, amik velem történtek egész életemben, hogy miért kellett én 17-én szülessek, tehát azzal a konstellációval, amivel születtem. Na itt megint, tehát az is egy alacsony vibráció, ugye, hogy ott elkezdünk spekulálni, és ott erőltetjük a születéseket, a szüléseket, és beleavatkozunk, és oxitocin, meg mit tudom én mivel, és időnap előtt a babákat, vagy magzatokat kihozzuk a világra. Tehát ez megint vibráció, kemény vibráció csökkenési helyzet, és állapot, és lehetőség. És így tovább, tehát legyen világos, hogy a vibráció emelkedést, mondjuk, vagy emelést, azt esetleg a szülők elő tudják segíteni, de nem úgy, hogy kényeztetnek és mindentől megkímélnek egyáltalán, mert azért jössz vibráció csökkenéssel, hogy bizonyos dolgokkal találkozzál, hogy tudjál karmát oldani, értjük? Tehát a karmával való találkozás és karma oldás az vibráció csökkenést és vibráció csökkent helyzeteket és állapotokat igénye. Nyugodjunk ebbe bele, értsük meg! Aztán, hogy te magadban szüntelenül is, állandóan és folyamatosan az eltávol én tanultam, volt egy ilyen jelmondat, három jelmondat szerint tanultunk, és az egyik az volt, hogy szüntelenül emelem az rezgéseimet. Mert csak úgy mondtuk, de gőzöm nem volt akkor, hogy mit mondok. Na, most már kezd sejtelmem lenni. Tehát a vibráció csökkenést, vagy növesztést, aztán majd, amikor már felnőtté váltál, akkor már rajtad múlik a dolog, akkor hívéssel, tudatosítással, a vibráció csökkent helyzeteknek a bizonyos vállalásával, például konfliktus helyzeteknek a vállalásával, mert akkor belemész, és akkor esetleg még egy kicsit csökken a vibrációt, mert nem vagy hozzászokva ugye a konfliktushoz, és aztán viszont az kell, hogy ne féljél is, ne rettegjél is, ne szorongjál, tehát vállalod a vibráció csökkent állapotokat ahhoz, hogy aztán még magasabb vibráció állapotokba kerülhessél, értjük? Tehát a vibráció emelkedett és a vibráció emelési lehetőségnek a függvénye az, hogy ott, ahol kell, amikor kell, vállald a csökkentebb vibrációs állapotú helyzeteket, mert azok szükségesek a karmoldáshoz. Na most az a kérdés, hogy tényleg jó helyzetben és jól vállalod-e, úgymond helyesen vállalod-e. Mert van, aki idegeskedik és aggódalmaskodik, ahogy mondja Jézus, és fél és durváskodik és kegyetlen és lekezelő és arrogáns és kellemetlen helyzeteket hoz létre a másik számára. Teljesen fölöslegesen is, saját maga számára is, bocsánat, elnézést. Na, tehát vibráció csökkent állapotot hozok létre fölöslegesen is. Miért fölösleges? Mert abban semmiféle karma oldás nincs, sőt inkább karma dagasztás van. Karma verklizés. Értjük? Hát egy olyan jelenetet láttam a postán a minap, hogy a gázszámlákkal itt most nagy baj van Magyarországon, félre számolnak, előre számolnak, mit tudom én, milyen kalkulációk vannak, hogy túl meleg volt a nyáron, és akkor a rezsi pótlék az akkor alacsonyabb kellett legyen, és akkor aztán akkor értem felnőtt. Nem értem én ezt az egész dolgot, köbméterek, stb. És ott ült egy idősebb úr, már régóta, le volt ülve egy székre, ott várt a sorára, jött egy másik hölgy, aki nagyon-nagyon volt háborodva ezért, hogy az ő számlájával mit csináltak, állítólag duplájára vették, holott olyanok is voltak, akiknek négyszeresére, ötszörösére vették a számláját. Na de ez nagyon-nagyon agitáltott, hogy ő miért dolgozott egész életében, hogy a nyugdíjánál is, amikor megállapították, hogy kibabráltak vele, stb. Stb. Tehát ott látszott, hogy ilyen ellenségeskedő, ez is idősebb nyugdíj volt, tehát nem annyira idős, csak nyugdíjas volt, de úgy azért még tartotta magát, tehát nem lehetett sokkal több 65 évesnél. A másik idősebb úr azért már több volt, és az idősebb úr felállt a székéről, hogy mit tudom én, ott valami olyan hang ütötte meg, olyan szó a fülét, aminek ismerős volt, hogy hallja az is, hogy mit mond a kasszás nő, illetve az, aki megállapítja ottan a
vagy segít, vagy nem tud segíteni a panaszosoknak. És utána a bácsi visszaült. Hát nem volt annyira bácsi az sem, de hát mit tudom én, miért ült ott, mert ott vannak székek. De ez a hölgy, aki ott nagy agitációban volt korábban, hogy nem miért letette a táskáját arra a székre, ahonnan felállt az úr. De nem úgy állt fel, hogy nem most eltávolodott volna a széktől. És akkor visszaült a székére ez az úr, és akkor a hölgy, húj, mekkora patáliát csapott, hogy mehet oda visszaülni, hiszen benne van a szemüveg, és hogyha eltörött volna, akkor aztán megfizettette volna az úrral, meg stb. Na, tehát ez egyáltalán nem vibrációemelés, és egyáltalán nem igazságos dolog, és nem, hát ő volt a figyelmetlen, nem? Hát miért tette oda arra a székre, amelyiken a másik ült, és nem is úgy állt fel arról a székről, mondom, csak felemelkedett, hogy ott hallja jobban, hogy mit mondanak az ablakon a kiszűrődő hangokból, hogy következtessen ki az ő bajára esetleg. Na, tehát, és számtalan ilyen eset van, hogy egymásnak okozzuk a problémát azért, mert okozzák, mert hogy tűzkarmások ezek az emberek, kérem, vagy bakkarmások, vagy éppen skorpiókarmások, és akkor nem tudnak semmit szegény emberek arról, hogy ezáltal, hogy én vertlizem, úgymond dagasztom, illetve harcolok állandóan az igazságomért ott, ahol nincs is igazságom. Mert például ebben az esetben nem volt neki igaza, hogy ő tette le, mikor lett volna ott egy egyébként, ő is leülhetett volna távolabb egy székre, és az ölébe vettek volna a táskát, vagy ott volt egy ablak nyílás, aminek a párkányára letehetette volna a táskács egyébként is. Tehát nem nagyon oda kell figyelni, hogy mihez képest keresem én az igazságomat, mihez képest látom én azt, hogy igazam van, vagy nincsen, és támadom meg a másik embert, vagy gerjesztek konfliktus, stb. Mert itt miről van szó ebben a kérdésben, tehát, hogy megint menjünk oda-vissza, hogy Izraelben most mi van, hogy nagy a háború, kiterjed-e a háború, vagy nem, s akkor ide jön-e a háború. Eddig az ukrajnai háborútól féltünk, ugye, akkor most ott letisztázódott valamelyest a magyar biztonságpolitikai szakértőknek a véleménye, ezt kiderítette, hogy legalábbis Földi László számomra szépen elmondta, ugye, számomra érthetően, hogy ott már nincs háború, ott csak egy offenzíva van most már az ukránok részéről, mert az oroszok addig kitolták a határokat, ameddig ők akarták, ugye, tehát a régi orosz országhoz tartozó tartományokat. Megint bekebelezték, ott olyan határvédelmet, határzárat építettek fel, hogy még ők se tudnának, úgymond rendesen azon, mit olyan elaknázott mezők vannak, mik vannak ott keresztül menni rajta. Azt mondja Földi László, hogy még a NATO csapatok se tudnának azon keresztül hatolni, úgyhogy ott nincs háború, csak a szegény ukránokat, még mindig az amerikaiakat biztatják és gerjesztik, hogy mit tudom én, tudják eladni a fegyvereiket, vagy miért. Na, tehát ott már nincs háború, az a háború már ide nem jön, tehát, de akkor most az megszűnt, akkor most izgassuk magunkat azért, hogy az izraeli háború nem eljön ide. Nem fog ide jönni, kérem. Nem fog ide jönni, de te viszont a vibrációidat tarthatod olyan alacsony szintre, vagy viheted le olyan alacsony szintre, hogy neked problémád legyen. És hogyha a nemzet, az egész magyar nemzet ezt a folytonos ellenségeskedésben levést, ugye, a folytonos hőzöngést és gyűlölködést így folytatja, mikor az oroszok, mikor a ukránok, mikor a palesztinok, mikor a zsidók ellen, és így tovább, akkor esetleg behívhatja ide a rezonancia törvény alapján a háborút. Értjük? Tehát nem azzal tudsz megszabadulni valamitől, és nem azáltal tudsz elkerülni valamit, amitől félsz, vagy amit gondolod, hogy esetleg rád veszedelmes lenne, hogy hőzöngsz ellene, és hogy,
hogy kigyújt békát rá, kiabálsz a kormányra azért, hogy mit tudom én, mit csinál, gázakkal, vagy ezzel, azzal, vagy amikor nem is az ő dolga, ugye, de hogy most túlságosan szeretjük a zsidókat, vagy kevésbé szeretjük a zsidókat, stb. Az alapállás és a magatartás úgyis az, amit én, ahogy látom egyelőre, ők helyesen képviselnek, hogy semlegesnek maradni. Békében élni, mert békében lehet szeretetteljesnek lenni. Békében lehet, tehát nem hőzöngve, nem ordítozva, nem ellenségeskedve, nem belső konfliktusokat is generálva, nem csak külsőket, ugye, mert ilyenkor, amikor az ember haragszik és háborúzik valakivel, kívül, képzetei szerint, belül is háborúzik. Hát ez az égi háború, nem egyéb. Belül teli vagy, akkor csataterekkel meg robbantasz, meg félsz, hogy téged robbantanak fel, vagy téged lőnek le, vagy mit csinálnál, hogyha mit megjelent ez meg az. Ahogy a szegény déli határmenti állampolgárok, illetve hogy mondjam, nemzettársaink vannak, hogy ott tényleg állítólag van egy ilyen veszély. És hogy nem elég az a határvédelem, amit a kormány oda kirendelt, és hogy a hadsereget nem viszik oda, de azért ott tartani a hadsereget azért nagy pénzbe kerülne. Nem olyan könnyű. Nem tudom, hogy mennyire biztos, hogy igaza van Toroczkai Lászlónak, de egyébként ő készített egy felmérést arról, hogy mi a véleménye a polgároknak, hogy a palesztinokkal kell tartani, vagy a zsidókkal, hogy el kell köteleződni valamelyik mellett, és azt mondták, az esetek 80%-ában általában, az a válasz jött vissza, hál' Istennek, és én ennek örvendek nagyon, hogy semlegesnek kell maradni, nem kell egyikkel sem lenni, mert az elég nehéz megállapítani, hogy ott kinek, mikor, hogy van igaza, hogy nehéz ügy az. Tehát nagyon nehéz ügy, nem csak azért, mert két egymást nagyon ellenségeskedő, gyűlölő. Hát nem tudom, zsidók mennyire gyűlölik a palesztinokat, de a palesztinok teli vannak gyűlölködéssel, az biztos. Na most, hogy ez mennyire jogos, mennyire nem, ezt én nem tudom megállapítani, és nem is akarom. Tény az, hogy nem véletlenül jött létre egy ilyen szerencsétlen helyzet, mint az övéké, és hogy mi ebben nem tudunk belefolyni, és nem tudunk itt igazat tenni, és mi maradjunk meg tehát abban, amit most nagyon fontos, és talán ezzel végzem, be is fejezem ezt a videómat, hogy vibráció emelés, illetve karma oldást csak is ott tudod elvégezni, úgymond odafigyelve, és értelmesen, ha van horoszkopod természetesen, ugye, mert annélkül nem lehet. Mindjárt beszélek erről is. Hozok példákat, hogy nagy híres teológusok és teozófusok, és mit tudom én, és főleg a mai nap ilyen nagy ige hirdető pásztorok, meghaltak ide korán, kérem. Ilyen nagy csodatevők. Na de várjunk. Tehát az azt jelenti, hogy vibrációcsökkenésbe kerültek. Na, de ezzel most zárójelben, hogy folytathassam az előbbi gondolatot, nehogy azt higgye valaki, hogy én úgy képzelem magamat, hogy vibráció emelt helyzetben és állapotban vagyok. Mondom, számomra az is nagy csoda, hogy 70 évet megéltem. Ahhoz képest, hogy milyen gyermekkorom volt, és milyen... Olyan is volt, kérem szépen, hogy 18 évesen voltam, mikor is egyszerűen úgy elvertek, mint egy zsákot, egy vagány vásárhelyen. Egy olyan ilyen táncestre mentem el, amit nem is akartam én elmenni, hanem azt szervezték ott az építészeti iskolába, és akkor negyedévesek voltunk, mi már 5 évet jártunk, ilyen szolgálatosak, hogy mi szerveztük azt a táncestet, hogy mit tudom, bevétele legyen az iskolában. És én mit tudom, én itt valami szendvicsekkel hátra léptem, és ráléptem egy vagánynak a cipőjére, és akkor a cipő az meg azt mondta, hogy vegyem el a zsebkendőmet, és pucoljam le a cipőjét, és én meg nem pucoltam le a cipőjét, csak akkor jól elvert. De úgy, hogy keményen. Aztán megint ha hadseregnél, megint, stb. Meg úgy is volt, hogy valami bombákat leestek mellettem, és felrobbanhattak volna, utólag derült ki, és így tovább.
meg rengeteg ilyen, meg autóbaleset is ért, stb., hogy ahhoz képest mondom, hogy miken mentem keresztül, és milyen betegségeken, megint csak én úgy érzem, hogy így szerencsés vagyok ilyen szempontból, és igyekszem a meditációkban, tehát szeretetteljes és odaadásteljes meditációkban áramoltatni, fogadni az Atya vagy a Krisztus szeretetét, és azt tovább áramoltatni gyermekeim felé, az Isten felé, az emberiség felé, és így tovább, és remélem, hogy ez valamennyit emel a rezgéseimben, de milyen karmám van, úgymond, ahogy én azt tudom és látom, és amilyen jelzéseket kapok. Biztos, hogy vannak olyan zónáim a tudattalanomnak és az aurámnak, illetve a spirituális struktúrámnak, amelyek alacsonyabb fokon vannak. És nem tudom, hogy ezek a törekvéseim mennyire tudnak emelni rajtuk, értjük? De kell törekedni rá. Na most nem is tudom, hogy hol hagytam abba, most hirtelen nem emlékszem rá. Tény az, hogy a vibráció törvényét azt igenis kell használni, úgyhogy az ember igyekezzen minél magasabb szinten rezegni, de úgymond, ez egy kicsit nevetséges így magyar, hogy rezegjél magasabb szinten, hogy emeld a rezgéseidet, ugye? Ezért nem is szeretem használni. Ugye vannak, akik állandóan csak rezgésekről beszélnek, és gőzük nincsen, mondom, hogy miről beszélnek. Tehát, hogy mennyire összetett, hogy hány részed nincsen a személyiségednek, a testednek, a lelkednek, a szellemednek, a képzeletednek, a spirituális, úgymond legmagasabb rendű, tehát az aurád legfinomabb részeinek. Hogy ez nem úgy, hogy csak növeld, hogy ilyen rezgés, olyan rezgés, hogy dobáloznak a rezgések, rezgés fogalmával. Na, tehát a lényeg az, hogy sokáig azt képzeltem én is, hogy ezek a pásztorok, ezek, akik így bár kételkedtem, mert azt tudom, hogy mikor meditálok, akkor nagyon nagy csend kell, és nagyon nagy nyugalom. Csíkszeredában sokáig nem is tudtam otthon meditálni, mert akkor az zaj volt a Kossuth-Lajos utcában, és amikor nem volt zaj, akkor a tömbházban laktunk, akkor mindenki, mindig valaki akadt, aki ott. Este 11-kor is neki fogott kopogtatni, vagy még később is. Úgyhogy amikor nem is meditáltam, nem is próbálkoztam, hanem mivel nagyon zajérzékeny voltam, inkább néztem a számítógépen valami előadást, vagy mindegy. Na, a spirituális témájú előadásokat persze. A lényeg itt az, hogy felfedeztem, hogy ezek a nagy, sikeres úgymond pásztorok, akiket én megmondom őszintén, még irigyeltem is, hogy ekkora csoda gyógyításokat képesek létrehozni, hogy ekkora tömegeket képesek megmozgatni, hogy ilyen nagy átélések. Kicsit gyanakvó voltam, és gyanús volt nekem az, hogy ilyen nagy agitációban, ilyen nagy élményekben, ilyen nagy magasztos átélésekben, de hogy kiabálni kell hozzá, táncolni, meg üvöltözni, meg udas-vissza lenni, hogy az magas vibráció lenne. Hát kérem szépen, kiderült, hogy egy pár közülük már meghalt. Ide korán. Van egy Steve, azt hiszem így mondják, Stevenek írják le, Hill nevű pásztor, aki egy évvel fiatalabb volt, mint én, 54-ben született, illetve nem egy évvel, mert én novemberben, ők januárban született, igen, Baki egy évben, de a következő évben, tehát az, mert én 53-as, 54-es, az nem azt jelenti, hogy egy év volt közöttünk, csak néhány hónap, de már 10 éve meg van halva. És írtó sikeres volt. Értjük? És mások meg mit tudom én, most nem tudok hirtelen mondani senkit, aki meghal, de van, aki szintén valamilyen, az egyikről láttam, hogy torokrákban szenvedett, aztán mit tudom én, talán ígéretet tett az Úrnak, és akkor talán amiatt ő úgy gondolja, hogy kigyógyult belőle, de az erős hitte segített ma. Most az erős hit is, amennyiben az tényleg pozitív, az is magas vibráció
emelkedést úgymond biztosít, legalábbis tudatossági szinten, de ez még nem azt jelenti, hogy spirituális öntudati szinten is, úgymond realizáltad a megváltást. Mert itt erről van szó, hogy létezik egy ilyen kiegyenlítődés egyetemes létezés szintjén, értjük? Az egyetemes létezés, tehát abban benne van minden, fizikai, pszichikai, vagy asztrális, mentális, spirituális, kauzális szinten egy ilyen összkiegyenlítődés, tehát ezt mondják a... Mert ez a megváltás törvénye alapján tulajdonképpen, de a megváltás törvényének szintén van egy nagy hasonlósága a kiegyenlítődés törvényéhez, de annál több. Ez amit a Tao mond, ugye, taoizmus a kiegyenlítődésről, a yin és a yang erők között, de itt van más kiegyenlítődés is, az egyéni öntudatuk és az egyetemes léttudat, az isteni vagy az abszolút tudat között is kiegyenlítődés van. Tehát létezik valahol egy ilyen interferenciás pont, és ahhoz mérten, tehát hogy mi a követelvény, vagy mi a mérce, vagy mi a legmagasabb szint, ahova el kellene jutni, az ahhoz mérhető mondjuk a mi vibrációs állapotunk. Tehát a kiegyenlítődésre, a megváltásra, a megváltódásra kell, hogy törekedni. Na mondom, ez nem mindig a teljes úgymond béke és a teljes béketűrés, akkor is, amikor mellette gyilkolnak egy gyermeket, ugye, vagy bántanak, vagy bántalmaznak, vagy vernek, vagy mit tudom én, mit csinálnak vele. Tehát olyankor igenis fogod magad, és nem érdekel, hogy alacsony a vibrációba kerülsz, és megvéded, igyekszel legalábbis, vagy fellépsz ellene, és így tovább. Értjük? De nagyon nézzük meg, hogy tényleg az legyen igazságos, most nem a gyermekek esetében, hanem hogy mikor kell úgymond politikai helyzetek, vagy politikusi magatartások ellen úgymond agitálni, és háborúzni, és hőzöngeni, és kiabálni, és harcolni, és a többi. Megvan a mindenkinek a maga harca, és azt megbívja otthon az ellenzék arra valós, az ellenzéki politikusok, és így tovább. Persze hozzá kell még szólnia néha a népnek is, de nem biztos, hogy te látod az igazságot, és nem biztos, hogy tényleg annál van a, mondjuk a politikai igazság, ami talán nincs is, nem is létezik egyesek szerint, de hogy te azt látnád, ha létezne is, és jól látod, és helyesen látod. Tehát mindig, és ide akartam kiukadni. Tehát az, amivel dolgod van, az, amit neked behoz a sorsod. Értjük? Tehát neked nincs dolgod a zsidókkal, se a palesztinokkal, sem az ukránokkal, és itt tovább. Ha nem azok jönnek ide háborúzni, és téged felkoncolni, vagy mit tudom én mi, a gyermekeidet megerőszakolni, ahogy elmentek az arabok Európába, ugye, akkor, vagy mit tudom én, éppen az afrikaiak, de általában mind inkább muszlim hittőek, akik ezt csinálják, nagyjából, nem mindig. Na, tehát ezeket, tehát a lényeg itt az, hogy neked azzal van dolgod, tehát ott tudsz karmát oldani, és ott tudsz megváltódni, és ott van dolgod, ami neked bejön. Értjük? Tehát alacsonyabb vibrációs szintű dolgokba akkor kerülsz, vagy hamis kiegyenlítődésbe, vagy kiegyenlítettségi állapotban, amikor erőltetsz valamit, hogy te valamit mindenáron keresztül akarsz vinni, hogy neked az meglegyen. Értjük? Ez egy nagyon durva dolog, és nagyon furcsa dolog, mert ott van mindenki beszél itten fejlődésről, de hogyha megnézzük, hogy milyen lelki állapotok vannak, és milyen, hogy hova, és mi lett a világból mondjuk a 70-es, 80-as évekhez képest, akkor itt nincs fejlődés, ha így vesszük. Nincs fejlődés, mert egyre szörnyebb dolgok történnek, ott van a Covid, ott vannak ezek a háborúk, ott van az LMBTQ-s, mindenféle aljasságok és sötétségek megvalósulnak, nem? Tehát, de ugyanakkor a fejlődés nevében fellépnek egyesek, és azt mondják, hogy de igenis kell a tudományt erőltetni, kell, még mi a fenét nem tudom, hogy még mit kell meghódítani, hogy el kell menni a Holdra, el kell menni a Marsra, meg kell azokat hódítani, mert nem tudom, hogy milyen érdekek fűződnek hozzá. Magyarországon is volt egy miniszter, vagy államtitkár, aki a
űrkutatásban volt. Egyébként nagyon szimpatikus és helyes nő, mostanában nem nagyon látom szerepelni, lehet, hogy én nem vagyok rezgésben, és nem olyan videókat nézek, nem tudom. De a lényeg az az, hogy ahhoz, hogy te tényleg a rendeltetésedet beteljesítsd, és tényleg megfelelő rezgésben legyél, úgymond, és megfelelő eseményeket és személyeket vonzál be magadhoz, annak függvényében, hogy milyen ez a magas rezgési szint, mondom, ahol nem hogy globális szinten megvan, de egész összegyetemes létezés szintjén, hogy ahhoz képes tudsz emelkedni, és tudsz-e kiegyenlítődni, tudsz-e kiegyenlítődési képességekre szert tenni, tehát semmiképpen azzal nem, hogyha, mit tudom én, éppen haragszol a zsidókra, hogy elvették a palesztinektől a földeket és a területet, vagy éppen a palesztinekre, hogy úgy akarják visszahódítani, hogy gyilkolásznak, és akkor most, hogy megcsinálták azt, amit megcsináltak másfél hónappal ezelőtt, és akkor most, hogy a zsidók bementek oda a gázai övezetbe, és azért, hogy az alagút rendszerüket feltárják, és úgymond megszüntessék, azért egy csomó embert megöltek, és már ők a nagygyilkosok, nem a... Tehát, hogy mondjuk, kiváltották a világ anti szimpátiát. Tehát ezekben nem lehet belemenni, és nincs semmi értelme, ezt akarom mondani. Értjük? És te nem attól kell félj, hogy ottan valamit rosszul csinálnak, és ide jönnek, aztán itt gyilkolászni minket is tovább, hanem attól, hogy te mit csinálsz? Hogy te milyen rezgési szinten vagy? Értjük? Hogy te hogy emelkedsz fel, és hogyha amíg itt béke van, az akkor használd ki a békét, és ne a hőzöngősi lehetőségeket. Mert van, akinek ez élvezetet produkál, értjük? Van, aki szeret hőzöngeni, háborogni, hőbörögni, kiabálni, kígyót békát kizélni, kiáltani másikra, mint ez a példámban is itten a postán, hogy mit tudom én, minek össze-vissza szitta azt a nála egy-két-három évvel idősebb férfit, hogy az mennyire figyelmetlen, stb. És közben ő tette le oda a táskát, stb. De neki az az eleme, tehát ő szeret, hogy nem érzi jól magát agitáció nélkül, illetve konfliktus nélkül, stb. Na most, hogyha én például abba beleszóltam volna, akkor én is mit érek vele? Nem tudom, hogy mi volt közöttük, milyen relációrendszer volt, rezgési szinten, ugye, azt tudom, hogy az úgy nem volt igaz, hogy a bácsi lett volna a hibás azért, hogy visszajött a helyre, de ott akkor az egész posta, vagy mit tudom én, bevonta volna másokat is szépen a cirkuszba, nem értelme nem volt neki. Hogy gondolkoztam, hogy rászólok a nőre, de Isten őriz, akkor nekem állt volna, és akkor még ott mások is beavatkoztak volna. És ott van a női szolidaritás, ugye, és akkor azt én lettem volna férfi a másik öreg emberrel együtt, akkor mindjárt nőknek biztos, hogy a hölgyet, mint szegény elnyomott nőt védték volna meg ottan a várakozók, akik egyébként is többségében nők voltak. Na, tehát ilyen, már ismerem én az életet, ezeket a játékokat, hogy tehát ezekben nem érdemes belemenni, mert úgysem lesz ebből semmi jó. Értjük? Abból lesz jó, amit belül magadban megcsinálsz. Ha tényleg feléd jön, és te vagy felszólítva, és veled van a probléma, és illetve veled van valaki problémája, akkor állsz elé, és igyekszel az igazságot, a tárgyi valóság szerint igazságot fenntartani, és azt érvényesíteni. És hiába, hogy az nehéz, és olyankor esetleg csökkent vibrációba kerülsz, de nem amennyiben a tényleges tárgyi valóság szerint igazsághoz ragaszkodsz, nem csökkenhet annyira a vibráció. Csak akkor, amikor hazugságot védelmezel, értjük? Akkor igen. Az igazságot, tehát ezért van a fizikai dimenzió, azért jövünk ide. Azért lehet itt karmát oldani. Máshol nem lehet. Sehol nem lehet. Az angyalok nem oldanak karmát. Azoknak nincs testük. Mi kell, hogy karmát oldjunk, és mi kell, hogy ezt a nagy munkát úgymond elvégezzük az Úristen számára. És akkor ezzel maradjunk világosságban és szeretetben, és következik, és jóságban lehetőleg,
Következik a kiegyenlítődés törvénye. Sziasztok, minden jót!